Jó reggelt! So thank you for coming here today to have a conversation with me. Köszönöm, hogy eljöttetek, és ezt az előadást végighallgatjátok ma. I'm going to talk about inflammation and what it means. A gyulladásról fogok beszélni, és hogy ez mit is jelent pontosan. If you watch television, if you listen to the radio, if you read magazines and newspapers, you know that inflammation is important. Ha láttatok tévét, ha hallgattatok rádiót, olvastatok újságot, akkor tudjátok, hogy a gyulladás egy fontos dolog. And you know that many of us doctors think that inflammation is the key to many different diseases. És valószínűleg azt is sejtitek, hogy a gyulladás az egy nagyon kulcs fontosságú a betegség lefolyásában. But what exactly is inflammation? De pontosan mi is a gyulladás? What causes it? Mi okozza? How does it damage us? How does it create disease? Hogyan rombol minket, és hogyan hoz létre betegségeket? And most importantly, how can we stop it? És talán legfontosabb az, hogy hogyan állíthatjuk meg ezeket. So that's what I'll talk about today. És ez, amiről beszélni fogok ma. The science is quite complicated. A tudomány mögötte az viszonylag összetett, but the answers are actually very simple. De a válaszok viszonylag egyszerűek. So first of all, let's explore some of the reasons why we have so much inflammation today. Először kezdjük azzal, hogy nézzük meg, hogy miért van annyi gyulladás manapság. One of the reasons is that we are, as a population, all over the world, we are getting heavier. Az egyik oka annak, hogy ez bekövetkezik, az az, hogy világszinten egyre nehezebbek vagyunk. You can see the same increase in average weight in almost every country today. Az átlagos testsúly gyarapodás az minden országban közel azonos mértéket követ. Not everybody is affected to the same extent. Nem mindenkit ugyanannyira érint ez a probléma. But on average, we are all moving in this direction. De az átlag és a nagy átlag szerint ebbe az irányba haladunk. Now, I think that this is not the fault of individuals. Én azt gondolom, hogy ez nem az egyén hibája. It is because we are living in a world today which is obesogenic. In other words, it creates overweight. Azt gondolom, hogy egy olyan világot élünk, ahol a világ és a körülmények tesznek minket egyre nehezebbé. And it does this in two ways. És ezt két módon teszi meg. Firstly, we have been seduced by technology. Az első az az, hogy elkényelmesített minket a technológia. By the internal combustion engine, by information technology. A számítógépek, a belső égésű motorok. These technologies make it very easy for us to be lazy. Ezek a technológiák nagyon könnyen lehetővé tesznek számukra a mozgást és a nehezek legyünk. Even only 100 years ago, our ancestors were much more physically active than we are now. Még 100 évvel ezelőtt is az őseink jóval fizikai értelemben jóval aktívabbak voltak, mint mi. In England, and I will come back to this a little later in my speech, women were consuming 3,500 calories a day, and yet they were slim. Az angolok, erről a tanulmányban lesz meg később szó, 3500 kilokalóriát fogyasztottak, és még így is vékonyabbak voltak, mint mi ma. Because they were burning all those calories in physical activity. Mert ezt az energia mennyiséget elhasználták a fizikai aktivitások során. Men were consuming as many as 7,000 calories a day. A férfiak átlagosan 7000 kilokalóriát fogyasztottak egy nap. Yet when you look at the photographs of people at that time, you can see that they too were very slim. De hogyha megnézzük a képeket abban a korban, akkor azt látjuk, hogy mindenki rettentő vékony volt. Like the women, they were burning all those calories to do physical work. Ahogy a nők is nagyon vékonyak voltak, mert a rengeteg fizikai aktivitás volt. We don't work physically nearly as hard. Mi már nem dolgozunk egyáltalán közel sem annyira nehezen, mint ők. In fact, we're the least physically active generation of humans that has ever lived. Tulajdonképpen mi vagyunk a legkevésbé fizikailag aktív generáció az emberiség történetében. So that is one part of the problem. Tehát ez a probléma egyik gyökere. But the other part of the problem is the major food manufacturers and retailers.
De a probléma másik lába pedig a legnagyobb élelmiszergyártó és előállító lánc és cégek. The food companies have produced a generation of processed foods which are extremely toxic for us. És az élelmiszeriparnak az utolsó generációban olyan élelmiszereket állít elő, ami nekünk reppantul mérgező. They have very low levels of nutrition. Nagyon alacsony a tápanyagtartalma, but very high levels of calories. És nagyon magas az energiatartalma. And they are designed in a way which makes them both addictive and also non-satiating. És úgy van megtervezve az egész, hogy ez számunkra nagyon kellemes, finom legyen és függőséget is okozzon. So we eat more than we need. És jóval többet teszünk annál, mint amire szükségünk lenne. We consume empty calories. Üres kalóriákat eszünk. And in this way we become heavy. És ez az, amiért egyre nehezebbek vagyunk. Even although inside we are still starving. És emellett még így is tulajdonképpen éhezünk. This is not a healthy situation. Ez nem egy egészséges állapot. Not is it only making us heavier, but it is very clear, and I will show you evidence later, that it is killing us. És ez mindamellett, hogy egyre nehezebbé is tesz, a bizonyítékok is azt mutatják, hogy ez szépen lassan megöl minket. It is killing us in different ways, but one of the most important ways that it kills us is it creates type 2 diabetes. És ez tulajdonképpen többféleképpen is megölhet minket, de az egyik ebből, ami leginkább jellemző, az a 2-es típusú cukorbetegség. Now, as we become heavier, many diseases increase in frequency. Ahogy egyre nehezebbek vagyunk, a különböző betegségek előfordulása egyre nagyobb és egyre gyakoribb. So, for example, I could look at hypertension, angina, asthma, osteoarthritis. There are many diseases which become more probable, more frequent as we get heavier. És hogyha megnézzük például a magas vérnyomás betegséget, az asztmát, az aritmiát, akkor a csontritkulást, akkor egyre nagyobb a valószínűsége, hogy valamelyik ki fog alakulni. But I want to concentrate on only one at this time, and that is type 2 diabetes. De most elsősorban csak a 2-es típusú cukorbetegségre fogok fókuszálni. So type 2 diabetes is a problem, a real problem. A 2-es típusú cukorbetegség egy igazi probléma. It accelerates the aging process. Mert felgyorsítja az öregedési folyamatot. It increases the risk of heart disease, dementia, liver disease, kidney disease, cancer. És megnöveli a kockázatát a különböző szívérendszeri betegségnek, a demenciának, a máj problémáknak, vese problémáknak, a ráknak. And it shortens your life. It shortens your life by up to 7 years, even if you are taking drugs to treat it. És akár 7 évvel is megrövidítheti az életünket, még akkor is, hogyha kezelt a betegség. We are seeing so much more type 2 diabetes than we used to. Sokkal gyakoribb a 2-es típusú cukorbetegség, mint valaha volt. And we're also seeing it in younger groups of patients. És egyre fiatalabb korban érintettek az egyének. I went to medical school in 1968. Én 1968-ban jártam az orvosi iskolába. And my teachers taught me that type 2 diabetes we would only find in old patients. És nekem még úgy tanították, hogy a 2-es típusú cukorbetegség csak az idősebbeknek a problémája. Actually, it wasn't so common. És tulajdonképpen nem is volt annyira általános. Now, of course, it affects millions and millions and millions of people. Manapság már emberek millióit érinti ez a betegség. And it is no longer a disease only of the old. És ma már nem csak az idősek betegsége ez. We see it in patients in their 30s, their 20s, their teens, even in children in their preteens. És már olyan gyakorisága is előfordul, hogy már nem csak a 20-as, 30-as éveiben vagy a kamaszoknál, tehát a tínédzserkorban megfigyelhető, de még a tínédzserkor előtt is már kialakul. So the doctors who do not know history think that this is normal. It is not normal. It did not used to be like this. És azok az orvosok, akik nem ismerik a korábbi történetét a betegségnek, azt gondolhatnák, hogy ez normális, de ha megnézzük magát a statisztikát, akkor ez nem igaz. And this increase in frequency and decrease in latency is part of a pattern that we see with almost every other disease. És az, hogy egyre fiatalabb korban érintettek vagyunk, és egyre gyakoribb a betegség, látható az, hogy kezdjük egy betegvilágban élni. And it is bringing our health services to the point of destruction.
És az egészségügyi ellátórendszert egy olyan nyomás alá helyezik, ami kritikussá vált. And all of the medical research, all of the pharmaceutical products, all of the medical profession have been unable to stop this deterioration of our public health. És minden ellátás és kutatás és szervezés ellenére az a mostani egészségügyi ellátás képtelen ezt a helyzetet kezelni és javítani. Because their approach is wrong. És azért, mert a megközelítéssel van probléma. The answer is not drugs. A válasz az nem a gyógyszerekben keresendő. The answer is to change our lifestyle, and in particular to change our nutrition. És a válasz az ott van, hogy meg kell az életmódunkat változtatni, és különösen az étrendünket változtatni. This has now become a matter of extreme urgency. És ez ma már egy nagyon kritikus fontosságú probléma lett. Because not only is our public health problems, not only are they continuing to get worse, but in the background, our economic values are deteriorating. Mert amellett, hogy az általános egészségi állapot egyre rosszabb és egyre nehezebb, hogy ennek már komoly gazdasági következményei is vannak, hiszen teljesítményünkre is kihat. We have to find a way of delivering public health that is more effective and more cost effective. És valahogy az általános egészségi állapotot úgy kell egy jó irányba terelni, ami sokkal hatékonyabb a jelenlegi rendszernél. And let me show you why. I've talked about diabetes, but there are many other problems, health problems, which show the same pattern. I'll go through them. És most elsősorban a cukorbetegségről beszéltem, de ha látjuk az adatokat, akkor azt látni, hogy ez minden más betegségre is igaz, hogy ezzel miért kell ilyen sürgősen foglalkozni. So first of all, the number of people with type diabetes is doubling almost every 10 to 15 years. Először is a cukorbetegséges esetek száma az nagyjából megduplázódik minden 10-15 évben. Patients are getting younger and younger. És a betegek egyre fiatalabbak. And along with that, what we are seeing is a huge increase in kidney disease and liver disease. És a másik probléma az, hogy kritikusan emelkedik a vese- és májbetegségeknek a száma. We are seeing a huge increase in hypertension. A magas vérnyomás betegségben is jelentős az emelkedés, which now affects more than half of the entire adult population of North America. És ez most már olyan súlyú probléma, hogy Észak-Amerikában több mint a lakosság fele érintett ezzel a betegséggel. And I think the picture in Hungary is not so different. És azt gondolom, hogy a magyar statisztika sem lehet sokkal jobb. All of these conditions are appearing in more people and in younger people. És ezek a betegségek sokkal fiatalabb és sokkal gyakrabban fordulnak elő. And so is the problem of cataract. És a katarakt is egy ilyen jellegű probléma. Which is not surprising because if you're diabetic, the risk of cataract doubles, increases by 100%. És ugye a cukorbetegség esetében ugye a kialakulás ennek a betegségnek az több mint kétszerese. And because people are becoming diabetic at younger ages, we are seeing that the average age when cataracts first appear is also falling. És mivel ugye a cukorbetegség is egyre fiatalabb korban alakul ki, ezért ennek a betegségnek az mint szövődmény is sokkal hamarabb kifejlődik. So since 1950, the average age where cataracts first appear and start to damage your vision has fallen by 20 years. És amikor ugye a látásromlás kialakul, az most már több mint 20 évvel csökkent ennek a várható kialakulásának az időpontja. If we consider brain disease, the same thing has happened. Diseases of the brain. Brain disease. Tehát, hogyha megnézzük a különböző agyi elváltozásokat, akkor ez ugyanez a minta lekövethető ott is. Dementias since 1950 have increased threefold. A demencia, tehát ugye a feledékenység koros állapota, az megháromszorozódott az 50-es évek óta. And the average age when dementia starts has fallen by 15 years since 1980. És a kialakulásának az időpontja több mint 15 évvel hamarabbra tolódott a 80-as évekhez képest. When dementia starts, over time it always gets worse, which means that in older patients over 75, the numbers of people who are dying from these conditions have increased dramatically. És hogyha valakinél elkezdődik ez a folyamat, akkor ez csak romlani tud,
ezért megfigyelhető az, hogy az idősebb, tehát a 75 év fölötti korosztályban ennek következményeként bekövetkező halálesetek száma drasztikusan emelkedik. In men by 300%, in women by 500%. Ez férfiak esetében több mint 3-szoros, a nők esetében több mint 5-szörös gyakorisággal fordul elő. Depression, which you might think of as different from dementia, is actually very closely related. És a depresszió, amit azt gondolnánk, hogy nincs összefüggés a demenciával, nagyon is közel állnak egymáshoz. We used to think that depression was just a change in mood which might come and go and didn't really cause any damage. Azt gondoltuk, hogy a depresszió az egy hangulat állapot, ami jön és megy, és igazából nincsen különösebben szervi hatása. We don't think that anymore. Ma már tudjuk, hogy most nem, úgy gondoljuk, hogy ez ma már nem így van. What we now know is that depression, episodes of depression, actually cause progressive brain damage. És a depressziónak a különböző állomásai agyi károsodáshoz vezetnek. And so if you have a history of chronic depression, your risk of becoming demented in later life is significantly increased. És hogyha valaki szenvedett vagy szenved depresszióban, akkor a demencia kialakulásának a rizikója sokkal nagyobb. So here I showed you that the average age when dementia starts has fallen by 15 years. The average age when depression starts has fallen by 16 years since 1988. És a depresszió kialakulásának a kora az több mint 16 évvel esett vissza a 80-as évek óta. And the numbers of people with depression is doubling with each generation. És a depressziós betegek száma az minden generációval megduplázódik. So the numbers of people with dementia are already beyond our ability to cope, but they will continue to increase. És a demenciás eseteket már most sem tudjuk megfelelően ellátni, és tudjuk azt, hogy a további esetek kialakulásának a száma az igen nagy. If we look at problems which affect the central nervous system at the beginning of life, we see something very similar. És hogyha megnézzük az idegrendszeri betegségek kialakulásának a folyamatát, akkor az élet kezdetéhez valami nagyon hasonlót látunk. The numbers of children who have ADD, ADHD, autism, Asperger's disease, neurodevelopmental disorders, these also have increased very, very significantly. És ha megnézzük a csecsemőknél kialakuló autizmus, Asperger-szindróma, figyelemzavaros esetek számát, akkor ezekben is emelkedés mutatkozik. These are not new conditions. Ezek nem új betegségek. At medical school, I was told that sometimes we would see cases like this. They were not common. Amikor én tanultam, akkor azt mondták, hogy igen, vannak ilyen esetek, előfordulnak, de nem gyakoriak. But now they are everywhere. De ma már mindenhol ott van. So, do you get the picture? Szóval látjátok a nagy képet? These diseases are all increasing in frequency and occurring in younger and younger groups of patients. Ezek a betegségek gyakorisága folyamatosan emelkedik, és egyre fiatalabbak érintettek a kialakulásban. The picture is actually quite black. És ez egy elég sötét kép, sötét jövőt vetít elő. But there's more. De van még. Let's consider diseases of the musculoskeletal system. Nézzük meg a vázizom és a csontrendszernek a betegségeit. This is a completely different group of illnesses. Ez a betegségek egy egészen más csoportja. But here we see the same problem. De itt ugyanazt látjuk, ugyanazok a problémák. We see evidence that our skeletons, our bones are not as strong as they were even 2 generations ago. Azt látjuk, hogy a csontozat nem annyira masszív és erős, mint akár 2 generációval ezelőtt. And our cartilage in the joints between the bones, in the knees, in the hips, for example, is becoming damaged too. És a fizület, ami ugye a csontok közötti állomány, az is egyre inkább sérül és sérülékeny. Something in our environment, something in our diet is making us sick, it's poisoning us in many different ways. Valami az étrendünkben, a környezetünkben folyamatosan mérgez minket és beteggé tesz. But it is also damaging our immune system. De ez az immunrendszerünket is károsítja. Perhaps most of you have a family member or you know someone who suffers from asthma. Valószínűleg családban vagy a közeli ismerősök között van olyan, aki aszmától szenved. It's very common now.
Ez ma már egy nagyon, mondhatjuk azt, hogy népbetegség. Was it always like this? Ez mindig így volt? No. Nem. I went to school in 1954. Én 1954-től jártam iskolába. And in my school of 2000 children, there was one boy with asthma. És a 2000 fős iskolában egy asztmás fiú volt. And it wasn't very bad, it was just very mild. És az nem volt nagyon súlyos, ez egy nagyon enyhe lefolyású volt. Today, in most schools, in the average classroom, one child in every 4 has an inhaler. És ma már egy átlagos iskolában minden negyedik gyereknek asztmája van. Doctors think this is normal. Az orvosok azt gondolják, hogy ez normális. Because most doctors do not know their history. Azért, mert nem ismerik a korábbi statisztikákat. But this picture is highly abnormal. De ez a kép, ez igenis abnormális, nem normális. What they do not understand is that they are dealing with a population that is being poisoned. És nem értik meg azt a problémát, hogy egy olyan lakossággal dolgoznak és küzdenek, akit folyamatosan mérgeznek. But it is not just asthma. All the other allergies have increased in the same way. És nem csak az asztma, hanem minden más allergia is hasonló növekedést mutat. Involving the eyes, the nose, the skin. A szemirritáció az orrban, a bőrön. And there are many other allergies also that you are not so familiar with that affect the gastrointestinal tract. They too show the same increase. És hogyha megnézzük azt a típusú allergiát, ami az emésztőrendszert érinti, abban is drasztikus emelkedés figyelhető meg. While we're talking about the immune system, let me also talk about autoimmune disease. És hogyha már az immunrendszert érintjük, akkor egy kicsit hadd beszéljek az autoimmun betegségekről. Where your own immune system turns against you and starts attacking your own body. Az autoimmun betegségek lefolyása során az immunrendszer megtámadja a saját gazda szervezetét, és idegenként kezeli. Some of these conditions are well known. Néhány ilyen betegséget talán jól ismer mindenki. Type 1 diabetes or rheumatoid arthritis. Ilyen például az 1-es típusú cukorbetegség vagy a reumatoid arthritis. But actually there are many hundreds of these different autoimmune diseases. De ilyen autoimmun betegségből több száz létezik. I learned about a new one in Krakow just 2 days ago. Például egy egészen újra hallottam Krakóban 2 nappal ezelőtt. So rare that there are only 300 cases in the world. Annyira ritka még, hogy csak 300 esetről tudunk a világban. For a scientist like me, this is fascinating. Egy tudósnak, mint én, ez nekem nagyon is izgalmas. But for you, for the population, for everyone else, this is a disaster. De nektek, mint lakosság, és nektek egy igazi katasztrófa. The medical profession has no real answer, no satisfactory answer for autoimmune disease. Az orvoslásnak igazából az autoimmun betegségre nincs megfelelő magyarázata. They have drugs which can treat the symptoms, but those drugs are actually very toxic. Vannak gyógyszerek, amikkel kezelhető ez az állapot, de ezek a gyógyszerek erősen mérgezőek. And while they use these drugs to treat individual patients, in the background, the numbers are continuing to increase. És annak ellenére, hogy ezeket az eseteket kezelik ezekkel a gyógyszerekkel, az esetek száma folyamatosan emelkedik. By between 3 and 4% every year. Nagyjából 3-4%-kal minden évben. A bleak picture. Let me just paint 2 more brush strokes. I'm going to talk about cancer now. És lassan teljes lesz a kép, még 2 vonásunk van. Az egyik az a rákos daganatos betegségek. And it's very relevant to talk about cancer in Hungary. És sajnos Magyarországon nagyon is aktuális dolog a daganatos betegségekről beszélni. Because you are the world champion. Mert a magyarok, tehát mi vagyunk a világon az elsők ebben. You have the highest rates of cancer in men and in women in the world. Mind férfiak, mind nők esetében a legmagasabb a daganatos betegségek előfordulásának az aránya Magyarországon. Rates of cancer have doubled since 1950. A daganatos betegségek száma megkettőződött az 50-es évek óta. And to take just one cancer in particular, non-tobacco related lung cancer, that has doubled since 2012. In the last 7 years it has doubled. Nem a dohányzással összefüggő tüdő daganatos esetek száma 2012 óta kettőződött meg, megkétszeres az esetek száma. Some doctors will tell you we see more cancer because we are living longer. Néhány orvos azt mondja mondani, azért van több daganatos eset, mert tovább élünk, mint korábban. But in fact this is ignorant and stupid.
De ha a valóságot nézzük, akkor ez igazából egy kicsit tagadás és egy elég buta nézőpont. We are not living longer. Nem élünk tovább. Life expectancy is falling back. A várható élettartam csökken. Which is not surprising because we are so very sick. Ami annyira nem meglepő, mert annyira beteg a társadalom. But another way of showing you that that medical idea is wrong is that we see the same increase in cancers, the same doubling in young people too. És a másik lába, vagy ága az igazságnak az, hogy a fiatalok esetében is kétszereződik a daganatos esetek száma. One cancer, in particular, bowel cancer, in this very young age group, 22 to 37, has increased 4 times since 1974. A vastagbél daganatok száma a 22-37 éves korosztályban meg négyszereződött 74 óta. We are undoubtedly being poisoned. Kérdés nem férhet ahhoz, hogy mérgeznek minket. Some of you already know that you have symptoms of these diseases. Néhányan talán már tudjátok, hogy már egy-két tünetét viseltek ennek a betegségnek. Others of you who are still young may think, you may imagine that you are healthy. És vannak fiatalok, vagy nem annyira fiatalok, akik azt gondolják, vagy azt képzelik, hogy ők egészségesek. But I can assure you, you are not. De meg fogom mutatni, hogy nem vagytok egészségesek ti sem. The reason I am so confident is that I know that all these diseases that I've talked about develop very, very slowly. És az oka ennek az az, hogy ezek a betegségek, ahol kifejlődnek, és ezt meg fogom mutatni, nagyon-nagyon lassú folyamat. For the first 20, 30 or 40 years, they are progressing so slowly that they are not yet causing symptoms. They are underground. És az első 20, 30 vagy 40 évben olyan lassan fejlődik a betegség a tünetek nélkül, hogy észre sem vesszük. It is only quite late in the disease that they come to the surface called symptoms, and then you go to the doctor and you get a diagnosis. But by then it's very late. És a betegségnek a késői szakasza az, amikor effektíve megjelennek a tünetek, és orvoshoz fordulunk, és megkapjuk a diagnózist. So for example, you'll be losing bone very slowly. It gradually erodes for 30 years, maybe 40, before the first fracture. És a csontsűrűség az fokozatosan szépen lassan csökken az első 20-30-40 évben, amíg az első törést nem szedjük össze. Atheroma is developing slowly, slowly, slowly in the arteries of your heart before 50 years later you have your first heart attack. És az érrelmeszesedés az szépen lassan alakul ki az erekben, folyamatosan, mielőtt például az első szívrohamot elszenvedjük. Cancer cells may be growing deep inside you in the shadows for 25 years before they start to cause a symptom and you get diagnosed. A daganatos betegségeknél is a rákos sejtek akár 20-25 évig is a háttérben fejlődnek, sötétben, mielőtt bármi panaszt és tünetet okoznának. And you can lose brain cells one by one, day by day, for 40-50 years before your partner notices you no longer remember the names of your children. És például az agysejtjeiket is akár egyesével folyamatosan napról napra veszítjük el, 40-50 év alatt, amíg egyszer csak azt nem veszük észre, hogy már a gyerekeink nevét sem tudjuk. So most people don't realize that they are ill until very late in the course of their disease. A legtöbben nem veszik észre, és nem lesznek annak a tudatában, hogy betegek, csak amikor már nagyon késő. Which means that the doctors always come too late. Ami azt is jelenti, hogy az orvos általában már nagyon későn érkezik. By the time they arrive and recognize the problem, a great deal of damage has already been done. És mire az orvos találkozik a beteggel, addigra a betegség nagy része már lezajlott, és a károknak a nagy része sajnos már megtörtént. They're like the fire brigade who only ever come to your house after it is burnt halfway to the ground. És olyanok, mint egy tűzoltó csapat, aki igazából már csak akkor ér ki a házhoz, amikor már tulajdonképpen már több mint a fele leégett. And when they arrive, what can they do? Tehát amikor odaérnek, akkor mit tehetnek? Very little. Nem sokat. They can give you drugs to treat the symptoms of your disease, but they cannot stop it or cure it. Tudnak adni gyógyszereket, amivel a tüneteket lehet kezelni, de nem tudják megállítani, vagy visszafordítani a folyamatot. All they do is to make you a little more comfortable while you continue to deteriorate. És igazából a folyamatos csökkenés teszik kényelmesebbé és komfortossá.
This is the problem with the current medical model. Ez a mostani egészségügyi modellnek a nagy hibája. Just to give you a better idea of how ill people really are, we have done studies on populations that are young and think that they are healthy. És azért is, hogy lássátok azt, hogy milyen beteg a társadalom, fiatalokon végeztünk tanulni kutatást, hogy lássuk azt, hogy akik egészségesnek gondolják magukat, valójában hogy állnak ezzel a helyzettel. And when we look at these young, healthy people, we find they have many signs of degenerative disease. És amikor megnéztük ezt a fiatal, egészségesnek tartott generációt, akkor nagyon sok betegségnek a korai előjelét tapasztaltuk. 20% have the early stages of liver disease. A 20%-ának a máj betegségnek az előfázisát tapasztaltuk. Nearly a third already have the signs of osteoporosis. Their bones are starting to thin. Majdnem a harmada már mutatta a csontritkulásnak a korai jeleit. At least 1 in 5, and actually we have reason to think the real figure is closer to 1 in 3, already have signs of coronary artery disease. És minden ötödik, de azt gondoljuk, hogy a valóság ez inkább minden harmadikhoz áll közel, már mutatta a különböző ér- és koronária betegségeknek a tünetét. And in at least 1 in 5, brain function is starting slowly to deteriorate. És minden ötödik már mutatta a különböző agyi funkcióknak a csökkenését. Hardly anyone is healthy anymore. Tulajdonképpen alig valaki egészséges már. And the cause of this is our poor diet. És ennek a legfőbb oka a nagyon szegény étrendünk. It's not just me saying this. És ezt nem csak én mondom. This is a huge global meta-analysis that is published every year. Ez egy nagy globális, világ kiterjedő úgynevezett meta-analízis, amikor több tanulmányt hoznak egy közös nevezőre. Many of the best clinical scientists in the world are involved in this study. És ebben a tanulmányban a világ különböző pontjairól a legjobb tudósok hozzáteszik a magukét. And every year they come to the same conclusion. És minden évben ugyanarra a következtetésre jutnak. Early death from the conditions I talked about is mostly caused by poor diet. És a korai haláleseteknek az oka az leginkább a szegény étrendre, szegényes étrendre vezethető vissza. So this poor diet is making us sick in many different kinds of ways, but it is also damaging us in other ways as well, which I want to talk about too. És amellett, hogy beteggé tesz minket ez a szegényes étrend, van még mód, amivel ez folyamatosan károsít minket, amikről fogok beszélni. It's clearly damaging our brains. Egyértelműen károsítja az agyunkat. It's making us more stupid. Egyre butábbak vagyunk. This is a meta-analysis, a study of studies. Ez egy meta-analízis, tehát egy tanulmányok tanulmánya. Carried out by a very good scientist called Zinzino. És ez egy nagyon jó tudós, Dimini által véghez vitt tanulmány. One of the world's experts on measuring intelligence. Ez egyik világvezető kutatója a mentális egészség területén. And he and his colleagues analyzed the results of hundreds of different studies that have been done in different times and places, measuring the intelligence of large groups of healthy people. És ő egy tanulmányban összehozott több száz olyan nagyobb volumenű jelentős tanulmányt, ami a különböző kognitív tudati képességeknek a szintjét mérte egészségesnek mondott embereknél. And what his results show is that since 1950, we have on average lost 15 IQ points. És ennek a tanulmánynak az az eredménye, hogy az 50-es évek óta átlagosan 15 IQ pontot veszítettünk az eredményekben. Now 15 IQ points is a lot. És a 15 IQ pont az nagyon-nagyon sok. Let's say that you go to sleep tonight, wake up in the morning, and next morning you find that your partner has lost 15 IQ points. Tegyük fel, hogy lefekszettek este, felébredtek reggel, és a partneretek elvesztett 15 IQ pontot egyik napról a másikra. You will see a very big difference. It will be a different person who you wake up with. És tulajdonképpen egy teljesen új emberrel fogtok, egy nagyon más emberrel fogtok találkozni, egészen más dolgokat fog csinálni.
Fortunately, we are all becoming more stupid together, so you probably won't notice. Az a szerencs, hogy együtt leszünk egyre hülyébbek, úgyhogy ez nem fog feltűnni. But the thing that we should worry about is that this curve shows no sign of slowing down. De a probléma igazi figyelemfelkeltője az az, hogy ez a csökkenés ez nem mutatja a lassulásnak a jeleit. You should be worried about your children. Tehát a gyerekeink miatt különösen kell aggódnunk. I know that every generation of children knows that they are much more intelligent than their parents, of course. Tudjuk, hogy minden generáció tudja magáról, hogy sokkal okosabb, mint a szülei. But actually that's not true anymore. De sajnos ez most már nem igaz. So that I think is a huge worry. It should be a concern for all of us. És azt gondolom, hogy ez egy nagyon komoly veszély, nagyon komoly olyan dolog, amire nagy figyelmet kell fordítani. But there is another concern that may be even more serious. De van még egy rizikó, amivel igenis nagyon komolyan kell foglalkozni. Will we still be able to have children? Lehetnek-e egyáltalán gyerekeink? Because here is another meta-analysis, the study of many studies. Itt van még egy ilyen meta-analízis, ugye, ami több száz tanulmánynak az összegzése. Measuring sperm counts. Ami a spermaszámokat vizsgálta. And again, we see the same picture. Since 1970, there has been a fall in sperm counts, in male sperm counts, by nearly 2/3. A férfiak spermaszáma 70-es évek óta 2/3-ával esett vissza. So we are seeing increasing numbers of men who are subfertile and increasing numbers of men who are completely infertile. És a meddőség, vagy a részleges meddőségnek a gyakorisága a férfiak esetében egyre gyakoribb probléma. If we continue in this way, within a very short period of time, we will see populations completely collapsing, unable to support themselves. És hogyha ez így megy tovább, akkor előbb-utóbb bizonyos lakossági, vagy bizonyos csoportoknak össze fog omlani a rendszer, mert nem lesz utánpótlás. We are literally talking about the end of civilization. Ami tulajdonképpen a civilizációnk végét is jelenti. And there is another little problem here, which this data shows you if you look carefully. És van még egy adatrészlet, amire nagyon is nagy figyelmet kell szentelni. There is one group where sperm counts are not falling, that they are increasing. Van egy csoport, ahol a spermaszám nem csökken, sőt növekszik. That is in a part of the world where people do not eat very many processed foods. Ez a világnak az a része, ahol az emberek nem nagyon esznek feldolgozott élelmiszereket. And that is Africa. És ez Afrika. That's a problem. És ez a probléma. Because they are overbreeding, they are destroying their own natural resources. And that is the reason why the stupidity of our politicians has allowed the illegal migration that is now destabilizing Europe. És ez az a probléma, hogy ugye felélik a készleteiket, felélik a környezetüket, és ugye a migráció megjelenik Európában, és ugye Európában is instabilitást okoz. So now nutrition and health starts to merge into politics. És ez az, amiért kell arról beszélni, hogy a táplálkozás és az egészség az összeér a politikával. It is damaging us in every area of our lives. És ez minden területét az életünknek érinti. And this is what is happening at the core of all of these problems. És ez az, amiért ez történik, ez a magja az egész folyamatnak. Because this is chronic inflammation. És ez a folyamat a krónikus gyulladás. Now it's so simple that honestly I don't feel that I really need to have to explain this to you. És ez egy annyira kis egyszerű folyamat, hogy megnézitek az ábrát, nem is fűzök hozzá sok magyarázatot. It's a very simple version. Ez egy nagyon leegyszerűsített verziója. The reality is much more complicated. De a valóság az ezért ennél jóval összetettebb. To be honest, it's so complicated I don't fully understand it. Na jó, hogy őszinték legyünk, ez annyira összetett, hogy még én sem tudom minden részletét értelmezni fejből. I will only say that this is a part of the reaction, a part of the sequence called the age-rate reaction. És az a felső sorokban, az a kis része, az a age-rate reakciónak a szerepe. What that means is, when the body sees certain compounds that are present in processed foods, it starts the inflammation machinery. És a lényeg ennek a folyamatnak az az, hogy ha bejut a szervezetbe bizonyos
hatóanyag, tápanyag, és ezt értékeli a szervezetünk, akkor elkezdi a gyulladásos folyamatot a sejten belül. That's bad inflammation. Ez az, ami a rossz gyulladás. But there's also good inflammation. De van azért jó gyulladás is. And here you have things called DAMPs and PAMPs. Sorry about the jargon. És vannak különböző TEPS és PEPS fehérjék, amik igazából a jó gyulladásért felelősek. But that kind of inflammation is healthy inflammation. De az a fajta gyulladás az igazából az egészséges gyulladás. Because if you have been infected by a bacterium, if you have been injured and you need to heal that area of the body that has been injured, that is done through inflammation too. És azért beszélhetünk jó gyulladásról, mert ha például egy külső kórokozó vagy baktérium bekerül, vagy meg akár a sérülésért minket, akkor a gyógyulási folyamathoz is gyulladásra van szükség. That's why we have an inflammatory system. Ezért is van egy ilyen gyulladásokat kezelő rendszerünk. When it's used properly, it is designed to protect you and to allow you to heal. És amikor ez megfelelően működik, akkor ez véd minket és segíti a normális működést az egyensúly fenntartását. Our problem is that we have too much inflammation. A mi problémánk az az, hogy túl sok a gyulladás. So this is a process we need to control. We need to have enough, but not too much. És ez az a folyamat, amikor ezt a folyamatot irányítani kell, hogy legyen, de ne legyen túl sok. And the way in which we control the on and the off, that is very much affected by our diet. És az, hogy ezt mikor kapcsoljuk ki és be, ezt leginkább az étrendünk szabályozza. So, here you have an inflammatory challenge which could be, let's say it's a microbe, a bacterium. Él minket egy külső gyulladással keltő hatás, mondjuk lehet ez egy mikróba, egy baktérium. You need to defend yourself against this. És ugye ezt meg kell védeni a testet eztől. So the body switches on the inflammation sequence. Tehát a szervezetünk bekapcsolja a gyulladásos folyamatokat gerjesztő jelzéseit. And that involves an omega-6 fatty acid called arachidonic acid. És ehhez az omega-6 zsírsavat úgynevezett arachidon savat fogja használni. And when you have had enough inflammation and the threat is gone, then the body switches off the inflammation with these fatty acids, which are omega-3 fatty acids. És hogyha már a megfelelő folyamat lezajlott, akkor az EPA és DHA, az omega-3 zsírsavakkal ezt a folyamatot lekapcsolja. So the omega-6 is like the accelerator on your car. The omega-3 is like the brake. És hogyha ezt lefektetünk, akkor az omega-6 tulajdonképpen az a gázpedál, az omega-3 pedig a fék. You need both. Mind a kettőre szükség van. The problem is that our diet has now created a situation where we have far too much 6, not enough 3, and that gives too much inflammation. És az étrendünk az utóbbi időben ahhoz vezetett minket, hogy sokkal több az omega-6 bevitel, és nem elég az omega-3, ezért száguljunk előre. Let me show you in a very simple way how this works, how it damages us. És megmutatom nagyon leegyszerűsítve, hogy ez hogyan károsít minket. Inflammation really affects our body in a process which has only two chambers. A gyulladásos folyamatok leegyszerűsített két kamrában okoznak problémát. In the upper chamber, the critical factor is the ratio of omega-6s and omega-3s. A felső kamrában a kritikus elemek az omega-6, omega-3 zsírsavak aránya is jelenléte. When you need to have some inflammation to defend yourself, this leads to the development of certain compounds inside the cells, which in turn release exosomes. És ha a gyulladásra van szükségünk, akkor a megfelelő arány jelenléte létre fogja hozni az úgynevezett exoszomáknak a működését, és azokat rendelkezésre bocsátja. These exosomes are small particles that the cell sheds into the extracellular space. És ezek olyan kis apró molekulák, amiket a sejtközi térbe exportál ki tulajdonképpen a sejtünk. Now, if you have too much omega-6 but not enough 3, these exosomes, as they open, they release, I think we should change them. Okay. They release enzymes which are called matrix metalloproteases. Well, theoretically they do. Let's try something. Switch it off. Switch it off and switch it on again. I'm an IT expert. Tehát ahogy ezek az exoszomák működésbe lépnek, akkor egy úgynevezett matrix metabolit fehérjét fognak létrehozni. And this activates the second chamber of the inflammation response.
És ez az enzim, ez működésbe hozza a második, az alsó kamráját ennek a folyamatnak. As those little particles open and burst, they release matrix metalloproteases. És ahogy ez a folyamat belemegy, akkor ezek a proteáz enzimek kiszabadulnak. And these are very destructive enzymes. És ezek egy nagyon erősen bontó enzimek. They turn you into, because we're in Hungary, goulash. És ez az enzim szépen lassan, csak meg Magyarországon vagyunk, gulyássá fognak tenni. Now, because they are so dangerous, these enzymes, we have evolved to eat a diet containing polyphenols. És mivel ezek viszonylag, sőt, nagyon is veszélyes enzimek, ezért az étrendünkből a polifenol vegyületeket fogjuk használni. First identified by the great Hungarian scientist Albert St. George. És a polifenolokat egyébként Szent Györgyi Albert fedezte fel először. And if you're eating a healthy diet, you have enough of these to reduce the activity of those enzymes to a healthy level. És hogyha egészségesen étkezünk, akkor a polifenol, megfelelő polifenol mennyiség képes ezt az enzimet féket tartani és egyensúlyban tartani. Now I mentioned the name of these enzymes, matrix metalloprotease. Ugye ez a matrix metabolik proteáz enzim, which may sound very unfamiliar. Ami talán nagyon is ismerős lehet. But I think you already know these enzymes. De azt gondolom, hogy már ismerik ezt az enzimet. Because they are the same enzymes that are released by the so-called flesh-eating bacteria. Ez ugyanaz az enzim, amit egyébként a húsevő baktériumok termelnek. When you are infected by these bacteria, they release large amounts of these enzymes. Amikor a húsevő baktérium megfertőz minket, akkor nagy mennyiségben bocsátja ki ezt az enzimet. And they dissolve you. És szépen lassan felold minket. They dissolve skin, bone, ligaments, tendons. They destroy everything. A húst, a bőrt, az izületeket, a csontot, mindent elbontanak. It is the same enzymes that are released during chronic inflammation. És ez ugyanaz az enzim, amit a krónikus gyulladás során termelünk. Not all at once, but in small amounts over periods of 10, 20, 30, 40 years. Nem nagy mennyiségben, de szépen lassan, fokozatosan és folyamatosan. And that is what is causing the slow damage to bone or cartilage or the blood vessels or the brain cells. That is the core of chronic degenerative disease. És ez az, ami szépen lassan apránként elbontja az izületeket, a csontot, az érhálózatot, és ez okozza a krónikus degeneratív betegségeknek a kialakulását. That is how chronic inflammation causes heart attacks, cancer, dementia, osteoporosis, and all of the other diseases of civilization. És ez az az út, amin keresztül a krónikus gyulladás szépen lassan előidézi ezeket a krónikus betegségeket, ami csontritkulás, szívinfarktus, daganatos betegségek, különböző szívérendszeri betegségek. So why is chronic inflammation so universal today? És de miért annyira általános a krónikus gyulladás manapság? The first thing is that our diet now gives us a very, very high ratio of 6:3 omega fatty acids. Az egyik oka az, hogy az étrendünk, a modern étrend nagyon-nagyon magas omega-6 zsírtartalma, és nagyon magas az arány az omega-6-3 zsírsav arányában. Which means that the top chamber of the inflammation sequence is overheating. Aminek az lesz az eredménye, hogy a gyulladásos folyamatban a felső kamra az folyamatosan maximális lánggal ég. The second problem in the modern diet is that these compounds, the polyphenols, have disappeared. És a másik probléma a modern étrenddel az az, hogy ezek a polifenol vegyületek szépen lassan eltűntek az étrendünkből. And so the second chamber, the second phase of the inflammation sequence is also overheating. És ennek lesz az a következménye, hogy az második fázis is folyamatosan túl van fűtve, folyamatosan működik. And that is why we have so much chronic degenerative disease today. És ez az, amiért annyi a krónikus degeneratív betegség száma ma a világban. Because these matrix metalloproteases are destroying the extracellular matrix. Mert ezek a matrix metabolik proteáz enzim szépen lassan lebontja a sejten kívüli mátrix állományát. This is a real microphotograph. Ez egy igazi mikroháló. These are the fibers that hold you together. Ezek a rostok azok, amik összetartanak minket. It's a three-dimensional mesh of microfibers that holds all your cells together in the correct orientation.
Ez az a hálózat, ami minden sejtet a megfelelő irányban és a megfelelő helyen tart. This allows your cells to communicate and to coordinate, to function together as a tissue or as an organ. Ez kell ahhoz, hogy a sejtek egymással tudjanak kommunikálni és tudjanak akár szervként, szervrendszerként működni. When the enzymes are released, they destroy all of this. És hogyha ezek az enzimek ugye bekerülnek ebbe a rendszerbe, akkor ezt mind elpusztítják. And you fall apart. És szépen lassan szétesünk. And here's a little bit of historical evidence to show you how this happened. És kicsit megnézzük a történelmet, hogy ez hogy alakult ki. For as long as we can tell, all the evidence tells us that we were designed to consume omega-6s and omega-3s in a ratio of 2 to 1, maybe 3 to 1. That's a healthy ratio. Ha megnézzük a omega-3 fogyasztási arányt a történelem során, akkor mindig is körülbelül 2:1-hez 3:1-hez arányban fogyasztottuk ezeket. But then starting in around 1900, our intakes of omega-3s started to fall, our intakes of omega-6s started to increase thanks to the processed food industry. És ha megnézzük, akkor az 1900-as évek elején szépen lassan elindult az omega-6 zsírsav fogyasztásunk felfelé, a 3 pedig lefelé, és ez mind a feldolgozott élelmiszerek megjelenésének köszönhető. Average ratios in Europe are now 15 to 1. Az európai átlag ma már 15:1. Average ratios in North America are now 25 to 1. Ez Észak-Amerikában már 25:1. Which is why Americans are so very sick. És ez az oka annak, hogy az amerikai lakosság ma annyira beteg. So there's a part of the problem, and here is the second part of the problem. Our intake of polyphenols has fallen by at least 90%. És a másik része a problémának pedig az, hogy a polifenol bevitel az több mint 90%-kal csökkent. So let me quickly ask you, has anyone here got an apple? Van itt bárkinek esetleg egy alma? Someone has an apple? Please. Can I borrow your apple? Kölcsönkérhetem az almát? Köszönöm. Where are the polyphenols? Hol vannak a polifenolok? No. The polyphenols are in the skin because they are there to protect the fruit. A polifenolok a héjában vannak a gyümölcsnek, hogy megvédjék a belsejét. To protect it from ultraviolet radiation from the sun. Hogy megvédjék például az UV-sugárzástól a napból. To protect it from predators such as insects or microbes. Vagy megvédjék a külső kórokozóktól vagy a madaraktól. And the polyphenols are also at the center, around the seeds, to protect the DNA of the next generation. És a másik hely, ahol nagyobb mennyiségben van jelen, az ugye a magok körül, hogy megvédje a DNS-t. So when you eat an apple, you should eat the skin and the core. És amikor ha valaki almát eszik, akkor egye meg a magját is, illetve a héját is. These polyphenols are very protective. Ezek a polifenol vegyületek nagyon is védenek minket. That is why we say eat an apple a day to keep the doctor away. Ezért is mondjuk, ugye van ez az angol mondás, hogy egy alma egy napra az orvos távol tartja. So eating an apple is a good thing to do. It's very healthy. Úgyhogy napi egy alma az nagyon jó, az nagyon egészséges. But suppose instead of eating this apple, suppose you go to McDonald's and eat a Mac apple pie. De tegyük fel, hogy ahelyett, hogy ezt az almát ennénk meg, elmegyünk a McDonald'sba és eszünk egy almás pitét. A good example, I mean a very bad example of processed food. Ez egy nagyon jó, illetve rossz példája a feldolgozott élelmiszernek. What does Ronald McDonald do when he buys this apple? Mit csinál Ronald McDonald, amikor megveszi ezt az almát? He takes the skin, throws it away. He takes the core, throws it away. All that is left is the apple pulp. Tehát meghámozza, kimagozza, és ami marad, az maga az almának a húsa. Which contains some fiber, some sugar, some water, and that's all. Amiben van némi cukor, víz, rost, és itt nagyjából végig is. And because Ronald McDonald is American and an idiot, those two things are not exactly the same thing. He then adds more and more sugar. És mivel Ronald McDonald egy amerikai és egy idióta, nagyjából ennyi is, amit mondhatok róla. Eating an apple every day keeps the doctor away. Eating a McDonald's Mac apple pie away day will bring the doctor to your door. Egy alma
a napi egy alma az orvos távol tartja, hogyha valaki napi egy almáspitét teszik, az csak közelebb kerül az orvosához. So that is an example of how the food industry today is poisoning us, but McDonald's are not the only company. Tehát ez az a módszer, amivel az élelmiszeripar szépen lassan megmérgez minket, de a McDonald's ebben csak egy szereplő a sokból. When we go to the supermarket, it looks as if we have more choice of foods than we ever have before. Ha valaki elmegy egy szupermarketbe, akkor azt gondolja, hogy sosem látott választék van élelmiszerből van. But that choice is an illusion. De ez a választás, ez csak egy illúzió. Most of the brands that you see, in fact 80% of the entire world food chain is now controlled by a very small number of companies. És igazából a világ élelmiszeripar termelésének a 80%-a egy néhány cégnek a kezében van, ők irányítják ezt a rendszert. And these are the companies that are killing you. És ezek azok a cégek, amik szépen lassan megölnek. Let me name the guilty. Nevezzük meg a bűnösöket. Nestle, PepsiCo, General Mills. Nestlé, PepsiCo, General Mills. General Mills. Kellogg's, Associated British Foods, Mondelez. Kellogg's, Associated British Foods, Mondelez. Mars, Danone, Unilever, Coca-Cola. A Mars, a Danone, a Unilever, Coca-Cola. They are killing you very certainly. Szépen lassan megölnek. They are privatizing the profits and they are socializing the costs which we have to bear. Privatizálják a profitot, és viszont a költség az viszont közösségi finanszírozás. Why don't the regulators like EFSA save us from this terrible diet? És miért nem tesznek a szabályozásban, például az Európai Élelmiszerlátbiztonsági Hivatal, vagy az EFSA, hogy megvédjen minket? Because organizations like the FDA in America, EFSA in Europe, no longer protect us. That is not their main function. És ez azért nem történik meg, mert Európában az EFSA, Amerikában az FDA, az nem azt a célt szolgálja, hogy megvédjen minket. Their main function is to protect the financial interests of the pharmaceutical and food industries. Az ő feladatuk és az ő érdekük az, hogy az élelmiszer és a gyógyszeripar érdekeit megvédje. Why do our politicians not protect us? És a politikusok miért nem mentenek meg minket, miért védenek meg minket? Because most of them are in the pockets of those same industries. Mert érdekeltek ugyanezekben az iparágokban. They're not interested in your health. Szépen lassan lerombolják az egészséget. They are only interested in their own. Ők csak a saját maguk érdekében érdekeltek, nem az általános egészségért. Because of my business, I sometimes meet the senior executives of these companies. A munkából kifolyólag néha találkozom a vezetőségével ezeknek a cégeknek. They know how toxic their foods are. És ők tudják, hogy az ételek mérgezőek, amit adnak. So I ask them sometimes, do you let your children, do you encourage your children to eat the foods that you make? És néha megkérdezem őket, hogy adnak-e a gyerekeiknek, vagy bátorítják a gyerekeiket, hogy ezekből az ételekből legyenek. And they say, of course not. És azt mondják, hogy persze nem. It's the same as the senior executives in the tobacco companies. Ez ugyanaz, mint a dohánycégeknél a vezetők. They are happy, very happy to sell you products that are addictive and very toxic, but they do not use them themselves. Nagyon szívesen eladják az embereknek azokat a termékeket, ami nagyon is függővé tesz, és ráadásul kimondottan mérgező is, de ők maguk nem használják. Now none of these foods are toxic in the acute sense. De ezek az ételek nem a akut értelemben mérgezőek. You could eat any one of these products. Let's say, what have we got here? Bármelyiket meg lehetne enni, nézzünk egyet. Well, here's one that I can read. It's a chocolate bar called Nuts. Van például egy csuki szelet, a Nuts. Does that exist in Hungary? I don't think so. Okay, what's everybody's favorite chocolate bar? What do you eat here? Mi a kedvenc csoki szelet? Do you have nuts? Oh, okay, Snickers. Let's say Snickers. Okay. Okay. You can go home tonight, and if you really want to, you can eat a Snickers bar. Ma este hazamehettek, és nyugodtan egy Snickers szeletet elfogyaszthatnak. It's not going to kill you. Az nem fog megölni benneteket.
But if you eat a lot of these foods for long periods of time, yes, that will make you sick and it will kill you. De hogyha ezeket az élelmiszereket eszitek nagy mennyiségben és hosszú távon, akkor szépen lassan meg fog ölni benneteket. Because if you look at the composition of all of these foods, they have many things in common that cause disease. They cause inflammation. Mert hogyha megnézzük az összetételét ezeknek az élelmiszereknek, akkor van bennük is nagyon sok közös, ami miatt beteggé tesz és beteget leszünk tőle. One of the things that causes inflammation is the companies who make these foods have removed omega-3s. Az egyik oka ennek az, amiért egy betegé tesz, az az, hogy eltávolították az omega-3 zsírsavakat ezekből az élelmiszerekből. So one important anti-inflammatory nutrient has gone. Tehát az egyik nagyon fontos gyulladás csökkentő tápanyag az eltűnt. The second thing they have done is to remove polyphenols. A második dolog, amit tettek, az az, hogy eltávolították a polifenol vegyületeket ezekből. Yeah. So, a second anti-inflammatory nutrient is gone. Ez volt a második. Oh, you already said? Yeah. Thank you. Then the next thing they do, they take away prebiotic fibers. A következő dolog az az, hogy eltávolították a prebiotikus rostokat. This is a third, very important anti-inflammatory nutrient that prevents, or should prevent, inflammation in the intestines. Ezeknek a jelentőség, ez a harmadik, a belsőlegben, a belekben a gyulladásgátló szerepük az megkérdőjelezhetetlenül fontos. But that's gone too. De ez is eltűnt. And then they took away a fourth anti-inflammatory nutrient called 1,3,1,6-beta-glucan. És eltüntették ezekből az élelmiszerekből a negyedik gyulladásgátló tápanyagot, ez az 1,3,1,6-beta-glukánok. This is really important because when you take that away, your immune system cannot work properly to defend you from infection. Ez azért nagyon fontos, mert hogyha ez eltűnik a táplálkozásukból, akkor az immunrendszer nem tud megfelelően működni azért, hogy megvédjen minket. Which means that you are more likely to have low-level infections in your body, causing more chronic inflammation. És ennek az lesz a következménye, hogy valószínűbb lesz, nagyobb lesz a valószínűsége annak, hogy egy ilyen alacsony szintű krónikus gyulladás kialakuljon a szervezetben. These are the top 4 anti-inflammatory agents. All of them have gone. Ez a 4 legfontosabb gyulladáscsökkentő tápanyag, és ezek mind eltűntek. And then the food industry does something very clever. De van még ennél. They put into our foods compounds which are called ages and ales, and these are very pro-inflammatory. Viszont belekerültek olyan nevező anyagok, amit ADN-nek hívunk, az előre haladott likációs végtermék, illetőleg az AL, ami előre haladott lipációs végtermék, ami kimondottan gyulladásserkentő. These compounds are formed when you cook foods at high temperatures. Ezek az anyagok akkor keletkeznek, amikor nagyon magas hőmérsékleten főzünk. The higher the temperature, the more you form. Minél magasabb a hőmérséklet, annál több ilyen keletkezik. When you put bread into a toaster and it starts to turn brown, you are making small amounts. Amikor például egy szelet kenyeret berakunk a pirítóba, és hogy ez elkezd barnulni, akkor nagyon kis mennyiségben elkezd ilyen anyag termelődni. But these big companies use techniques which you do not have in an ordinary domestic kitchen. De ezek a cégek olyan technikákat, technológiákat használnak, amit otthon a konyhában nem is lehet. Which operate at higher temperatures because that allows them to cook food more quickly, and which produces much higher levels of these pro-inflammatory compounds. Nagyon magas hőmérsékleten állítják elő az élelmiszereket azért, hogy minél hamarabb kész legyen, és ugye ennek az lesz a következménye, hogy ezekből az anyagokból sokkal több termelődik a folyamat során. We find them in almost all processed foods. És ez minden feldolgozott élelmiszerben megtalálható. Even in infant formula. Még a baby tápszerekben is. But the food industry has not finished yet. De van még. Then they put in another inflammatory compound in very large amounts, namely sugar. És még az utolsó rész az, hogy nagyon egy erős gyulladásserkentő anyagot tesznek iszonyatos mennyiségbe bele, nevén nevezzük, ez a cukor. Sugar is everywhere in processed foods. A cukor az mindenhol ott van a feldolgozott élelmiszerekben. Of course it's in confectionery, of course it's in cakes, biscuits. Ott van a különböző édességekben, cukorkákban, a sütik vagy a kekszekben és a csokiban. You expect that.
but the food industry puts sugar into many places where you do not expect to find it. Ezeken a helyeken számítunk is rá, de nagyon sok olyan helyen is van cukor, ahol nem is gondolnánk. Take, for example, tomato ketchup. Nézzük meg például a ketchupot. 30% tomato ketchup is sugar. A ketchup 30%-a cukor. You don't taste the sweetness because it's covered with vinegar and spice. Nem érezzük az édességet, mert az ecet és a fűszerek átadják az ízét. But as you can see, this is really tomato jam. Ezt, hogyha tulajdonképpen megnézzük, akkor ez egy paradicsom lekvár. And so our intake, our consumption of sugar has increased almost 100 times since 1900. Az 1900-as évek óta a cukorfogyasztásunk a 100-szorosára emelkedett. This makes even more inflammation. És ez még gyulladásokat generál. Now you can begin to see why inflammation is so common and why so many people are getting sick and dying of degenerative disease. És talán most már egyre jobban értek ti is, hogy miért egyre gyakoribb a krónikus gyulladás, és miért egyre gyakoribbak a betegségek, és miért halunk egyre korábban. This is a diet that is designed to make you sick. Ez egy olyan étrend, ami arra van tervezve, hogy betegek legyünk. And it causes at the same time a problem which we call dysnutrition. És ez egy olyan problémához vezetett, amit úgy hívunk, hogy magyarul kettes típusú éhezésnek hívjuk. Because these foods are so low in vitamins and minerals and phytonutrients, they fill you full of calories, but they starve you internally. Ennek az az ismertsége, hogy a mikrotápanyagoknak a mennyiség az olyan kevés, vagy nincs is a magas kalóriabevitel mellett, hogy ettől leszünk betegek. Now when you talk to most doctors about this, they don't really know what you're talking about because the only kind of malnutrition they know is type A malnutrition. Az A-típusú éhezés, tehát ha orvosoknak beszélünk erről a problémáról, akkor ezt sokszor érthetően fogadják, mert ők az alapvetően az általános éhezést ismerik, mint fogalmat. This is what they are taught at medical school. They think of starving children in developing countries. És amikor arról beszélünk, hogy éhezés, akkor éhező gyermekek jutnak eszükbe különböző távoli helyeken. But that is not the kind of malnutrition I'm talking about. De ez nem az a fajta éhezés, amiről én beszélek. What we suffer from is type B malnutrition. Amiről én beszélek, ez a kettes típusú, vagy angolul B-típusú éhezés. Where we are low in almost everything. The vitamins, the minerals, the carotenoids, the polyphenols, we're low in everything. Amiben kevés a vitamin, az ásványi anyagoknak, a polifenoloknak, a beta-glukának a mennyisége, gyakorlatilag minden mikrotápanyagnak. The only thing we have enough of, or too much of, are calories. Az egyetlen dolog, amiből még túl sok is van, ezek a kalóriák. Luckily, we know how to recognize type B malnutrition. We know exactly what it looks like. De szerencsére tudjuk, hogy néz ki a B-típusú éhezés. Vagy legalábbis hamarosan. It looks like a Hungarian. Úgy néz ki, mint egy tipikus magyar. It looks like... This man has severe type B malnutrition. Ennek az embernek súlyos B-típusú éhezése van. It will make him sick, and it will kill him. Ez szépen lassan beteggé teszi, és szépen lassan előbb meg fogja ölni. You may think that's a good idea or a bad idea. That's not my idea. Az, hogy ez egy jó vagy egy rossz dolog, ez nem az én dolgom eldönteni, de döntsék el meg magának. In the last year alone, we have seen many studies that show that the more you eat these processed foods, the more you get sick and the more you die. Csak az elmúlt egy évben számos tanulmány látott napvilágot, hogy minél többet teszünk ezekből az élelmiszerekből, egyre betegebbek vagyunk és egyre hamarabb fogunk meghalni. Each 10% increase in your consumption of these foods increases the risk of cancer by 10%, early death by 14%. Ha csak 10%-kal emeljük az ilyen feldolgozott élelmiszereknek az arányát, akkor a rákos daganatos betegség kialakulásának 10%-kal emelkedik a kockázata, míg a korai halálnak 14%-kal emelkedik a kockázata. And if you eat 5 to 10 portions of these foods every day, it increases your risk of early death by 100%. Hogyha legalább 4-5 adagot teszünk, akár 10 adagig, akkor az közel 100%-kal emeli a korai halálnak a kockázatát. And it does the same thing for laboratory rats.
És ez ugyanez igaz a laboratórium megeretre is. You see, rats like the same junk foods that we like. They like to eat the same processed foods that we do. És a patkányokra is igaz az, hogy ők is szeretik ezeket a feldolgozott élelmiszereket enni, mint mi. And when we eat them, they develop disease and they die early, just as we do. És ők ugyanúgy korábban halnak meg, és fejlődnek ki a különböző betegségek, mint az embereknél. It causes inflammation. Gyulladást eredményez. It accelerates the rate at which these animals age. They die younger. Felgyorsítja az öregedési folyamatokat. And because their immune system is so damaged, many of them die of septicemia. És nagyon sok, mivel az immunrendszerük nem tud megfelelően védekezni, vérfertőzésben elhalnak. Just remember that last fact. Csak erre emlékezzünk erre az utolsó pillanatra. Because so many of us are eating these foods that now our life expectancy is starting to fall. Mert annyi ilyen élelmiszert fogyasztunk, hogy a várható élettartam elkezdett csökkenni. For the last 4 years, probably 5 years, life expectancy has been falling in North America. Az utolsó 4, talán 5 évben az Egyesült Államokban a várható élettartam folyamatosan csökken. And it's true that more Americans are committing suicide, more are dying of overdoses, but more are dying of degenerative disease as well. És igaz az, hogy egyre több az öngyilkos esetek száma, egyre több a túladagolás esetek száma, de egyre több az ilyen krónikus betegségek miatt elhunytak száma is. Including septicemia, just like the rats. Mint például a szepszis, tehát a vérfertőzés okozta halál, csak úgy, mint a patkányoknál. When these figures were first published, I predicted that we would soon see the same deterioration in life expectancy in Britain. Amikor ezek a statisztikák megjelentek az Egyesült Államokból, akkor én azt jósoltam, hogy az Egyesült Királyságban is valami hasonló lesz nem sokára. Within 12 months, that started to happen. És 12 hónapra rá elkezdődött a folyamat. And I make a new prediction. I now am telling you that we will start seeing life expectancy falling in Germany, Ireland, Finland, Poland, Australia, and Hungary. De most tovább megyek, és a következő országokban azt gondolom, hogy ez fog történni. Németország, Írország, Finnország, Lengyelország, Ausztrália, és ez Magyarországra is igaz. Because the more processed foods you eat, the more you die. Mert minél több a feldolgozott élelmiszer, amit eszel, annál valószínűbb, hogy meg fogsz halni. Now Americans have the highest consumption of processed food. Az amerikaiak eszik a legtöbb feldolgozott élelmiszert arányaiban. Nearly 60% of all their calories are consumed as these terrible processed foods. Közel 60%-a a táplálkozásuknak az ilyen feldolgozott élelmiszerekből áll. But look who comes next. Britain. De nézzük ki a következő, ez az Egyesült Királyság. And then Ireland, Germany, Poland and Finland. Írország, Németország, Lengyelország, Finnország. And there you have Austria in that same group, and Hungary is very similar. És itt van Ausztria és Magyarország is, ami nagyon hasonló fogyasztási szokásokat mutat. Germany is the next worst affected, and already in Germany we're starting to see exactly the same changes starting to happen there too. És mivel Németországban Németország a következő sorban, ott is már megjelentek erre vonatkozó adatok. You are next in the queue. Ti vagytok a következők a sorban. So what should we do? Well, the simplest thing to do is to change our diet to the Mediterranean diet. Tehát mit kéne csinálnunk? A legegyszerűbb az az, hogy ha a mediterrán étrendre váltunk. Very protective. Nagyon is véd minket. It reduces the risk of all of these diseases by between 45%. Majd 45%-kal csökkenti a itt létező metabolikus szindróma, a különböző artériás betegségek, COPD, Alzheimer, Parkinson, daganatos betegségek és az egyéb korai haláleseteknek a rizikóját. But we have found another diet that is even more protective. De találtunk még egy étrendet, ami még jobban véd. And that is the diet that was eaten in Britain in the second half of the 19th century. És ez a 19. századi brit étrend, a 19. felében lévő brit étrend. The historians call this the mid-Victorian period. Történelmileg ezt a mid-viktoriánus kornak nevezzük. There were a number of factors which created this blue zone. Van számos eleme, ami létrehozta ezt a kék zónát. Firstly, the agricultural revolution, which increased agricultural productivity by 1000%. Az egyik ilyen az a mezőgazdasági forradalom,
ami 1000-szeresével növelt a mezőgazdasági termelékenységi mutatókat. Secondly, the Industrial Revolution. We developed a system of railways which could bring all the fruits and the grains and the vegetables and the fresh meat into the cities. Másik ilyen az a vasútaknak az ipari forradalomnak a vasút fejlődése, amivel a magokat, a zöldségeket, a gyümölcsöket, a friss húst be lehetett vinni a városokba. Where people were working. Ahol az emberek megvették őket. And not with their hands, but with their backs. Well, I mean, they weren't working with computers. They were working with their backs and with their hands. Tehát ugye nem ültve dolgoztak, hanem a kezüket és a hátukat használták a munkához. And they worked very hard and very long hours. Nagyon keményen és nagyon hosszú órákat dolgoztak. Okay. So we documented all of this. This has all been published in medical journals. Ezt már dokumentáltuk és közé is tettük egészségügyi szaklapokban. And when you break it down, you can see that they were involved in physical activity between 60 and 75 hours every week. Ha lebontjuk adatokra, akkor az látszik, hogy 60-75 óra volt a fizikai aktivitás mutatója egy héten. And because they were physically so very active, they required huge amounts of calories. És mivel fizikailag ilyen aktívak voltak, ezért nagyon nagy mennyiségben, nagyon nagy kalóriabevétellel lehetett számolni. So women between 3,000 and 3,500, men up to 7,000 calories a day. Tehát ez nők esetében 3-3500 kilokalória volt, férfiak esetében akár 7000 kalória is volt egy nap. What were they eating? És mit ettek? No processed foods. Feldolgozott élelmiszert nem ismerték. Just basic produce. Csak alapvető termékeket. And when we analyze exactly what they ate, we see that they had very little omega-6 and a lot of omega-3. És hogyha megnéztük az étrendjüket, megvizsgáltuk, akkor kiderült, hogy nagyon nagy mennyiségben fogyasztottak omega-3-at, és nagyon kevés volt az omega-6 bevitel. At that time, organic wild salmon and oysters, they were the foods for poor people. Abban az időben a lazac és a kajpó az a szegény emberek étele volt. And they were eating lots of polyphenols. És ugye nagyon-nagyon sok polifenolt fogyasztottak. They were eating about 10 portions of fruits and vegetables every day. Közel 10 adag zöldséggyümölcsöt ettek meg egy nap. 10 seems a huge amount. I mean, how could you eat so much? És ez nagyon soknak tűnik, hogy ennék ma ennyit meg. When you're burning 3,500 or 7,000 calories a day, it's easy to eat that amount. De hogyha valaki 3500-7000 kalóriát használ el egy nap, abban nagyon könnyű ezt a mennyiséget elfogyasztani. I tried living like a Victorian for 6 months. Én 6 hónapig próbáltam úgy élni, mint egy viktoriánus. I was hungry all the time. Nagyjából állandóan éhes voltam. I ate every chance I could get. Amikor tudtam, ettem valamit. It was very easy to eat 10 portions of fruits and vegetables every day. I could have eaten more. Így nagyon könnyű volt a 10 adagot elfogyasztani egy nap, sőt akár még többet is tudtam volna enni. So, they're eating a diet which is full of anti-inflammatory compounds, and there are no pro-inflammatory compounds in their foods. They were anti-inflammatory. Nagyon nagy mennyiségben fogyasztottak gyulladásgátló tápanyagokat, és gyakorlatilag alig vagy nem fogyasztottak gyulladásserkentő anyagokat, tehát ez igazából egy ilyen gyulladásgátló minta. And they had very little degenerative disease. És nagyon-nagyon ritka volt a különböző elváltozásos betegségeknek a gyakorisága. So let's see how long they lived. És nézzük meg, hogy milyen sokáig éltek. When you do a comparison of life expectancy, you have to be very careful. You have to look at life expectancy in the same kinds of socio-economic groups. Amikor a várható élettartamot vizsgáljuk, akkor nagyon fontos, hogy ezt a megfelelő számokat hasonlítsuk össze, tehát az azonos társadalmi csoportokat kell, hogy összehasonlítsuk. When you do that, you can see that the life expectancy for women has increased by 2.5 to 3 years. És hogyha így nézzük az adatokat, akkor azt látjuk, hogy a várható élettartama a viktoriánus korhoz képest nagyjából 2,5-3 évvel emelkedett. And that is because of better family planning, better obstetrics, better gynecology. És ez már a jobb nőgyógyászati ellátás, a jobb családtervezési dolgok és a különböző ilyen jellegű szaporodáttal kapcsolatos ellátásnak köszönhető. These are 3 medical triumphs of the 20th century. Ez igazából a 20. századnak a orvosi győzelme ezek a dolgok. But look at the men.
De nézzük meg a férfiakat. We have lost 3 years of life expectancy. Ott 3 évet vesztettük a várható élettartamon. And we have lost many more years of health expectancy. És az egészségben töltött évek száma az még inkább csökkent. Health expectancy Describes the number of years you can expect to live before the process of dying starts. Az egészségben töltött évek alatt azt a fogalmat értjük, amit az az életkor, ami mielőtt elkezdődnek a elhalásnak vagy a elmúlásnak a tünetei, ezek megjelennek, azt szeretett eltöltött éveket gondoljuk ez alatt. Now most of us, because we mostly develop degenerative diseases, we die quite slowly. És mivel legtöbben krónikus betegségek miatt halunk meg, ezért nagyon lassan halunk el. We spend the last 10% of our lives becoming progressively more disabled, more medically dependent. Az életünk utolsó 10 évét egyre inkább függőségben az ellátástól, az orvosi ellátástól függőségben töltjük. And so we die very slowly and very expensively. És nagyon lassan és nagyon drágán halunk meg. But the Victorians didn't die like that. A viktoriánus ember nem így halt meg. They retained their full physical health, their intellectual health, their sexual health, right up until the end, and then they died very suddenly, usually of infection. A viktoriánus ember az élet végéig fizikálisan, mentálisan aktív volt, és általában nagyon hirtelen, igen gyakran fertőzések miatt halt meg. We know this because we recorded their diseases and their causes of death, and we look at detail how they died. És ezt azért tudjuk ennyire pontosan, mert nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy feltérképeztük a különböző betegségeket és az életükben különböző fázisait. When a Victorian became too old to work in the factories or the fields, they were sent to an institution called the workhouse. Hogyha egy viktoriánus ember már nem tudott a gyárban vagy a mezőn dolgozni, akkor volt egy intézményesített hely, ami a munkaháza volt. That meant exactly what it says. Ami a neve igen találó. They had to work to pay the expenses of their own upkeep. And we know from the records that the vast majority of them did until the last week, the last day, sometimes the last hour before they died. És itt meg kellett termelniük az ellátásoknak a költségét, és ezt nagyon gyakran akár az utolsó napig, utolsó hétig meg tudták tenni. They were much healthier than we are in old age. Az idősebb korban sokkal egészségesebbek voltak, mint mi vagyunk. We have many records showing that men and women in their 80s and 90s could still work in the fields. Számos adatok van arra, hogy 80-as, 90-es éveiben lépő idősek még képesek voltak a mezőn is dolgozni. Records that show that these very old people could still, in the harvest season, load an entire hay wagon in a single day. Ilyenkorú időskorú ember a aratási időszakban egyedül simán képes volt megpakolni egy szalmáskocsit. I don't think one of you could do that. Nem hiszem, hogy ezt ma itt közülünk bárki meg tudná csinálni. When we look for evidence of degenerative disease, diabetes, heart disease or cancer, we see some cases. Amikor megnézzük a különböző krónikus betegségeknek a folyamatát, akkor azt látjuk, hogy daganat a különböző szív- és betegségek, hogy volt egy-két eset. But very few. De nagyon kevés. And this is a population that lived as long as we did. És ez egy olyan lakosság, aki körülbelül ugyanannyi ideig élt, mint mi. So this is cancer. These are diseases of the vascular system. Together they kill about 2/3 of us. Az alsó rész az a daganatos betegségek, a fölötte lévő szelet az elsősorban az ilyen keringési betegségek, ez gyakorlatilag majdnem a 2/3 a halálesetek. If we go back to the 19th century, yep, they are recognized, but they're insignificant. Ha megnézzük ugyanezt az adatot a viktoriánus korra, akkor azt látjuk, hogy ott vannak, de gyakorlatilag jelentéktelen arányban. They could not diagnose these diseases as early as we can, but they could, and they did, diagnose them at the point of death. That's easy. Nem tudták olyan korai szakaszban felismerni, mint ma és kezelni, de a haláluk után viszont felismerték. And the numbers of people who had those diseases were only 10% of what we see today. És az ilyen eseteknek a száma 10%-a volt a mai esetek számának abban az időben. That tells us two things. Ez két dolgot árul el nekünk. 90% of all the cancer, all the dementia, all the heart disease that we see today is preventable if you eat the right diet.
Az egyik az az, hogy 90%-a a különböző ilyen kronikus betegségeknek, a daganatos betegségeknek, a szívrendszer betegségeknek megelőzhető a megfelelő étrenden. The second thing that we know is we think we know who that 10% were. A másik része az, hogy azt gondoljuk, hogy tudjuk, hogy kik voltak az érintettek abban a másik 10%-ban. Ask a heart specialist, how many of your patients have strong genetic risk factors? The answer is always the same, about 10%. És ha megkérdezünk egy kardiológust, akkor mennyi az a betegeknek az aránya, akiknek genetikai eredetű rizikója van, azt fogja válaszolni kb. 10%. Ask a cancer specialist, they will say about 10%. Ha egy onkológust kérdezünk ugyanerről, ő is hasonlóképpen fog válaszolni kb. 10%. This 10% who were dying in the 19th century of those diseases are the same 10% who have the genetic risk factors. Everybody else was protected. Az a 10%, amit a viktoriánus korban látunk, az ugyanaz a 10%, amit ma a genetikai rizikócsoportba sorolunk. What that tells us that the entire health landscape today of so much degenerative disease is not natural, it is an artifact. És hogyha ezt megnézzük, akkor azt látjuk, hogy a nagyon sok krónikus betegségnek a száma, aránya az nem természetes, hanem ez egy mesterséges folyamat. An artifact that is caused by the grotesque irresponsibility of our food manufacturing companies. És ez egy olyan érintettség, amit leginkább az élelmiszeripar groteszk és felelőtlen viselkedésének köszönhetünk. But it's not just the food companies, is it? It's also the pharmaceutical industry. They work together. De ez nem csak az élelmiszeripar, hanem a gyógyszeripar is kéz a kézben. The pharmaceutical industry loves the food industry because the food industry creates a constant market for the toxic drugs that the drug companies have to sell. A gyógyszeripar nagyon kedveli az élelmiszeripart, hiszen nagyon sok olyan beteget és alapanyagot szállít, ami során el lehet látni mindenféle mérgező gyógyszerrel a kialakuló új betegeket. The food industry loves the pharmaceutical industry because the drugs cover up some of the damage that the food industry is causing. Az élelmiszeripar viszont nagyon hálás a gyógyszeriparnak, mert elfedi azoknak a tüneteknek egy jelentős részét, amit a nem megfelelő táplálékok okoznak. It's a great business model. Ez egy nagyszerű üzleti modell. Not so good for you. Nem annyira jó neked. We have analyzed in great detail why the Victorians were so protected, why we are so vulnerable. Nagy részletességgel elemeztük azt, hogy a viktoriánus ember miért volt annyira védett ezekkel szemben, és miért nem vagyok annyira védettek ma. And this is quite technical, so I won't go into it in detail, but I'm happy to talk about this with any doctors or clinical scientists who are present. Ez egy nagyon technikai jellegű dolog, tehát itt ebben most nem fogok belemenni, de hogyha van olyan orvos vagy egészségügyi szakember, akit ez érdekel mélységében, nagyon szívesen beszélek vele róla. I will only say that there are many factors which either increase the risk of cancer or protect against cancer. Csak dióhéjban mondom azt, hogy nagyon sok olyan eleme és része van a dolognak, ami például a daganatos betegségek kialakulását gátolja, vagy éppen serkenti. And in the 19th century, all of them were positive. In the 21st century, all of them are negative. És ha megnézzük akkor azt, hogy nagyon sok elemében a 19. században abszolút ellene volt az étrendszer és az életvitel, a mai világ pedig pont, hogy ezeknek az fejlődéséért élünk és dolgozunk. I'm sure that you've heard that every day cancer cells are forming in our bodies. Biztos vagyok benne, hogy mindenki hallotta már, hogy daganatos sejtek mindenkinek a testében keletkeznek minden nap. If a cancer cell forms in the body of a Victorian, it's hopeless. It has nowhere to go. It cannot survive. Hogyha egy viktoriánus szervezetben keletkezik egy ilyen daganatos sejt, akkor nem sok esélye van, nem tud hova fejlődni, hova menekülni. It would be like taking a single match and trying to set fire to a green growing tree in the forest. It's impossible. Ez olyan lenne, mint hogyha vennénk egy gyufaszálat, és azzal megpróbálnánk egy élő zöldelő fát meggyújtani. Gyakorlatilag lehetetlen. If that same cancer cell grows in the body of a 21st century person, now it is like taking that same match and setting it to a pile of newspaper. És hogyha ugyanaz a daganatos sejt egy 21. századi ember szervezetében keletkezik, akkor az olyan, mintha lenne egy gyufaszál, ami egy rakat újságot próbál meggyújtani. We burst into flames. Gyakorlatilag lángokba orradunk pillanatok alatt. This is why cancer is so common today.
Ez az, amiért a daganatos betegeknek a száma ennyire gyakori manapság. So that's been the bad news. Ezek voltak a rossz hírek. In the next section, I'm going to talk to you about how we can put out the fire and be so much more healthy. A következő részben pedig arról fogok beszélni, hogy hogyan tudunk ezzel a tűzzel küzdeni, és hogyan élhetünk még egészségesebben, vagy hogy élhetünk egészségesen. But by now you must be exhausted and completely depressed, so I think you should have a break to recover, and then later we'll come back. Azt hiszem, mindenki kellőképpen depressziós és komoly képet kap, úgyhogy egy kicsit ki kell pihennünk ezt a dolgot, hogy új erővel folytassuk majd a szünet után.